ennek a kisfilmnek az a célja, hogy kicsit arról beszélgessünk, hogy ebben a Dél-Cserháti tájban milyen problémákkal küzd a természetvédelem, és legeltetés szempontjából milyen megoldási irányokba lehetne elindulni. De mi itt egyáltalán a probléma? Talán az elsődleges, a legfontosabb probléma az a korábbi gazdálkodási módoknak a szinte teljes felhagyása. Ezek régebben ezek a területek, amiket most itt a pályázat keretében megpróbálunk helyrehozni, ezek korábban legeltetett, kasszált, művelt területek voltak. Ez az utóbbi pár évtizedben teljesen megváltozott, úgyhogy lehet is látni a tájképén, hogy itt beindult egy természetes folyamat, ami bizonyos társulásoknak és bizonyos fajoknak, védett fajoknak nem kedvez. És akkor mehetünk konkrétan, hogy te hogy látod, mint botanikus a problémát. Igen, ahogy Gyula mondta, ezen a területen vannak olyan növényfajok és olyan növényi közösségek, amik a kezelésnek, ami lehet legeltetés, kaszálás, vagy akár csak egy útmenti mesdjének a felhagyása. Ennek a művelésmódnak a következtében jöttek létre és maradtak fönn, illetve képeztek stabil állományokat. És az említett okból, vagyis a művelésmódoknak a megváltozása, a kezelésnek a felhagyása következtében most a szerkezetükben változnak, és fajkészletükben szegényednek, illetve nagyon sok helyen a gyepek területét cserjések és felnövekvő fás állományok foglalják el, amelyek bizonyos esetekben nem is hazai növényfajokkal történnek, hanem idegenhonos, inváziós fajokkal. Tehát sokirányú természetvédelmi, ökológiai problémát kellene néhány kezeléstípussal menedzselnünk, és most úgy gondoljuk az eddigi ismeretek alapján, hogy a kezelés, cserjeírtás, inváziós írtás az a művelésnek az első, vagy újra művelésbe vonásnak az első szakaszában lenne célra vezető és eredményes, a későbbiekben pedig egy valamilyen fajta extenzív kezelés. Úgy gondoljuk, hogy juhal és esetleg szarvasmarhával való legeltetés lenne. És ugye az egyik gond ebben a tájban, hogy nem arról beszélünk, hogy van egy 3000 hektáros összefüggő, legeltethető vagy kaszálható területünk, hanem ez szét vannak szórva ebben a tájban azok a természetvédelmileg fontos fragmentumok, amikre oda kéne figyelnie egy ilyen célirányos legeltetésnek. Igen, rendkívül tagolt geomorfológiai, talajtani szempontból is a terület, és hát most már az egykori mozaikosság helyett inkább a homogenizálódás irányába haladunk, ami az előbb említett elszegényedési folyamatot erősíti és egyre inkább gyorsítja. És ugye itt a Nemzeti Parknak van egy olyan programja, amelyik többek között cserjeírtással próbálja ezeket a területeket, ezeket a gyepeket a cserjés szorításából felszabadítani. Itt pontosan miket is csináltok? A cserjeírtás az mutatni a záró fázisa lesz ennek a helyreállítási munkának. Legelőször egy területvásárlással kezdtük a munkát, közel másfél évvel ezelőtt, 2020-ban, és ennek köszönhetően kb. 15 hektárnyi szinte egybefüggő területrészt sikerült az előzetes kijelölések mentén megvásárolnunk. Ez egy 2020-ban indult Európai Uniós LIFE programbeli pályázat, 2027-ig fut. Ez alatt az időszak alatt tervezzük ezt a területet, amit az első másfél évben megvásároltunk, helyreállítani, majd pedig rátenni egy olyan fenntartható kezelési pályára, ami legalább részben visszahozza a korábbi gyakorlatot. Miután
Ennek a területnek az egyik lehetséges jövőképe, hogy természetvédelmi célú, de közben gazdasági érdekeket is szolgáló legeltetéssel lehetne hasznosítani, illetve kezelni. Ezért meghívtunk egy pásztort erre a beszélgetésre, akivel körbejártuk itt a Dél-Cserhátnak néhány gyepfoltját, hegyoldalát, és akkor azt kérdezném, Laci, tőled, hogy te mit láttál itt a pásztoros szemeddel ebben a tájban, milyen lehetőségeket, korlátokat, izgalmakat? Hát itt egy elhanyagolt legelőt láttam, amire azt mondom, hogy Isten elleni vétek, ezen hús lehetne előállítani. És itt, amit én ebből levettem, hogy itt tényleg neki kell állni, és el kell rajtani kezdeni gazdálkodni. Úgyhogy mind a két oldal jól járjon. Az állattartó is, meg a természetvédelem is. És akkor ezzel ugye egyetemben az errejáró is, maga a látvánnyal. Kezdtünk reggel egy patakvölgybe, ott mit láttál? Egy megélhetőséget. Ott egy állattartó jól megélne. De most egy elhanyagolt legelőt láttam. És aztán elindultunk fölfelé egy déli oldalon, gyepek voltak rajta, meg cserjések. Ott mit láttál? Megélhetőséget, folyamatosan megélhetőséget, hogy azon meg lehet élni, állattal meg lehet élni rajta. Igaz, hogy kell oda egy kis cserjéírtás, meg egyeztetések, hogy mikor lehet lelegeltetni ahhoz, hogy azért mindenki jól járjon, de én azt mondom, hogy meg lehetne rajta élni. És egy pásztornak el akarnád magyarázni, hogy ez miért jó ezt a területet használni, illetve milyen nehézségekre számítson akkor, hogyha a Nemzeti Park is irányítani akarja egyes foltokon a legeltetésnek a módját és az intenzitását, ezt hogy magyaráznád el? Ez azért minden egyes legelőn irányítva vagyunk, valamilyen szinten. Szóval ez itt sem okozna szerintem problémát a pásztorembernek. Itt inkább ezekre a kihívásokra kellene, hogy odafigyelni, hogy mikor tudunk lelegeltetni. És inkább ez egy komolyabb kihívás ebben. Ebben a tájban ez az egyik gond, hogy vannak gyepek, cserjésedő gyepek, völgyagyi gyepek, aztán szántók, akácosok, egyéb erdők, és azért egymástól 1-2-3 kilométerre vannak a legeltethető gyepek. Ezt hogyan lehetne megoldani legeltetés szempontjából? Áthajtással. Itt, hogy én elnéztem, mindenütt vannak olyan széles utak, ahol kényelmesen át lehet menni. Ez szerintem egy megoldható. Egy botanikus számára a legeltetés azt jelenti, hogy legelőn, mármint gyeplegelőn van a jószág, de azért Kinne-hegyen beszélgettünk arról, hogy itt sokkal többféle élőhely áll rendelkezésre a jószág számára, mint amit elsőre mi legeltetésnek gondolunk. Hogy el tudnám most mondani egy hirtelen egy évet, hogy körülbelül hogy tudnál itt elképzelni egy évet legeltetni? Most csak próbaképpen nyilván ezen majd sokat kell finomítani. Hát itt elsősorban is ugye időből ugye kijönni rá. Itt nem Szentgyörgy napkor, itt már azért márciusban azért ki lehetne rájönni, hogy folyamatosan legeltetni, addig ugye még a védett növények ki nem jönnek, és akkor onnan lehúzódni útszélekre, kaszálókra, és akkor majd megint ilyen augusztus tájékában ugye visszajönni fel rá, és akkor viszont még elbír, addig viszont lehetne legeltetni. A szántóföldekre le tudunk menni ezekről a részekről, akár tarlóra, akár ugarföldre legeltetni. És addig van ideje a védett növényeknek elvirágozni. De annyi ideje nincs, hogy a cserjék el tudjanak hatalmasodni. És az akácosok? Az akácosoknak korotavasszal van nagy jelentősége, mert az, ami legelsőgyre indul a vadzak, és akkor azt már lehet legeltetni. Hogyha egy pásztor ebben a tájban elkezd legeltetni természetvédelmi céllal, akkor szerinted mi az, amit várna a Nemzeti Parktól, hogy mibe segítse, mibe és hogyan utasítsa? Folyamatos egyeztetés. Ezt csak így lehet elképzelni, hogy lássuk egymás munkáját.
hogy mi az, amit el tudok érni az állattal, és ő neki mi az, ameddig én elmehetek az állattal. Mert hogy amit a pásztor itten optimális legeltetésnek tart, az a természetvédelmi szempontból már túllegeltetés. Én azt érzem, hogy körülbelül harmadintenzitású legeltetésre van a jobb gyepeknek szüksége ahhoz képest, amit a pásztor ott optimálisnak tartana. Hát ez akkor fog kiderülni, hogyha elindul rajta egy valós legeltetés. És hogyan tudnak majd egymással kommunikálni, mert ez Isten igazából azon fog múlni. Mert hogy ez nincs kitalálva, tehát most a következő 5-10 év ebben a tájban arról szólhatna, hogy ez a folyamatos egyeztetés pásztor, illetve a természetvédők között oda vezethet, hogy egymásról kellően sokat tanulnak ahhoz, hogy utána ki tudják találni az optimális kezelést. Meg kell egymást értenünk, hogy nekem az a célom, hogy az állatom minél jobb erőben legyen, minél több szaporulat legyen. Nekem meg ugye, hogy mit is kell megvigyáznom. Szóval itt egymást is meg kell értenünk ahhoz, hogy együtt tudjunk egy ilyen területet ugye helyrehozni. Tehát magyarul a természetvédelmi korlátozás vagy kérések azok gazdasági veszteséggel is járhatnak, és ugye az lenne az egyik cél, hogy ne traktorra és benzinre, gázolajra költsön a természetvédelem, hanem a pásztorok kapják meg azt a pénzforrást, amivel viszont gazdaságosan tudják tartani azt a legeltetési rendszert, ami nem csak a pásztoroknak van optimalizálva, hanem a természetvédelemnek is. Igen, meg hogy biztosítsanak hozzá egy melléklegelőt, amire le lehet róla vonulni. Hogy nekem utána is ugyanúgy tartanom kell az állatot, ugyanúgy legeltetnem kell, mikor innen le kell vonulnom. Hogy a védett növények valójában tudjanak szaporodni és virágozni. Tehát tájba kell gondolkodni. Igen. A filmnek a második részében a konkrét célterületet látogattuk meg, a Tátó János területet, és ennek a lehetséges kezeléséről, kezelési céljairól, legeltetéséről beszélgettünk. És az első kérdés az, hogy itt valójában mit is szeretne a természetvédelem elérni. Első körben 2022-23 folyamán eltávolítjuk a területről a lehetőség szerint az összes fászárú és lágyszárú invazív növényt, elsősorban akácra, nyugati ostorfára, bálványfára, néhány ezüstfára és szórványosan dióra kell gondolni, illetve a lágyszárúak esetében némi selyemkóró fertőzöttséget lehet foltszerűen tapasztalni, ezeket is a következő másfél év során eltávolítjuk a területről, hogy aztán továbbiakban átadhassuk az egészet a folyamatos, hosszú távú legeltetéses fenntartásnak. Mert hogy mi itt az a természeti érték, amiért egyáltalán kezelésre van szükség? Ez a Bugyos tátorjánnak a legnagyobb környékbeli előfordulása. Egy több száz töves állomány él ebben a ilyen tálalakú völgyben, illetve annak a gyepjében, és ez a gyep az elmúlt évtizedekben nem kapott célirányos, célzott kezelést, és emiatt a zavarosodása már olyan mértékű, hogy a gyepnek a lékeiben kis földes foltjain élő növények, kétszikű növények, így a tátorján is elkezdett visszaszorulni, és hát egy viszonylag enyhe legeltetésre lenne szükség, ami valószínűleg az inváziós írtások, kezelések, utókezeléseként is megfelelő lesz, illetve a cserjésedés visszaszorításában. Tehát az összterület kb. 15 hektár, melyből csak néhány hektár az, ami jelenleg is otthont ad ennek a növénynek. A terület többi része az beerdősült, becserésedett más típusú élőhely. A pályázat keretében szeretnénk a tátorján potenciális élőhelyét növelni, ezért távolítjuk el az invazív növényeket, és ezért próbáljuk meg
a gyepes területeknek a méretét is megnövelni, olyan életfeltételeket teremtve, ahol esetleg ez a növény jó is érzi magát majd. Tehát elég nagy területűek a fölhagyott szántók, viszonylag fajszegény növényzettel, köztük siskanátippannal, aranyveszővel és rozsnokkal, amiken jelenleg most nincs komoly természeti érték, de jó lenne, hogyha lenne. Pontosan. Igen, és a célállapot egy olyan gyep, erdő, cserjés mozaiknak a létrehozása, ahol egyébként a legeltetés is akadálytalanul történhet, és vannak benne nyíltabb, meg zártabb gyepterületek, amik a különböző ritka és védett növényeknek, köztük a tátorjánnak, ami egyébként a Kárpát-medencébe kevesebb, mint 10 helyen fordul elő, és ezek a legnyugatibb előfordulásai Európában, néhány kivételtől eltekintve, ennek biztosítsa hosszú távon az életfeltételeit. Tehát bejártad az elmúlt 1-2 órában ezt a területet, és úgy általában erről a területről, erről a 15 hektárról, meg közvetlen környezetéről mit gondolsz, mit látsz te pásztor szemmel? Hát ezt így nagyon nehéz lesz összerakni, hogy itt mindennek meg tudjon majd felelni az a pásztorember, aki ezt elvállalja. Mivel alapból egy kis nyájról beszélünk, hogy ezt egy nagy nyájjal nem lehet. Mi az a kis nyáj? Hát egy ilyen 50-100-ig, amivel én úgy gondolom, hogy ezt meg lehet oldani. De ugye egy 50-100 fős nyáj a mai világban nem ad megélhetést egy családnak. Tehát akkor ezt hogyan tud elképzelni, hogy milyen rendszerbe lehet illeszteni ezt az 50-100 juhot? Kiemelt támogatás. Ebbe a formájában tudom elképzelni, hogy nem az állatból fog megélni, vagy az állat után, hanem egy komolyabb összeget kap ezért a munkáért. Hogy itt igazából nem az állatról fog szólni, hogy ő abból él meg. Az előbb elhangzottakat úgy is lehet értelmezni, hogy egy olyan legeltetési szerződéssel dolgozhat itt, legeltethet itt valaki, aminek a fő célja a területnek a karbantartása, fenntartása, és nem elsősorban egy rentábilis állattenyésztési tevékenység. Így van. Ezt én ebbe a formájában tudom elképzelni. Mert maga a terület kevés ahhoz, hogy annyi állatot tudjon rajta tartani, amiből egy család fent tudja magát tartani. És ugye a másik lehetőség, amiről délelőtt már beszéltünk, hogy nagyobb tájba gondolkodni, és 3-4-5 ilyen jellegű terület összekapcsolásával. Szerinted ez bekapcsolható egy ilyen rendszerbe? Szakmailag, most pásztorilag? Mivel itt mi területeket néztünk, az mind hasonló érzékeny, emellé még kellene valami szabadabb legelő. És akkor egy ilyen szabadabb legelőről lehetne rá kijönni, időszakosan karban tartani ugye ezeket a részeket. Ahhoz, hogy ezek a részek helyreálljanak, meg megfeleljenek annak a körülményeknek, ami itt lenne az elvárás. Ilyet csinálnak egyébként Angliában is, hogy legeltetendő, csarabos fenyérek körüli mesterséges 3-5 évente, 10 évente újra vetett gyepek vannak, és a kettőt együtt használja az állatállomány, és annyit van a fenyéren, amennyit az természetvédelmi szempontból igényel, miközben a gazdaságosságot pedig a körülötte levő jó minőségű műgyepek alkotják. Hát itt nem műgyepekről van szó, hanem egyéb a tájban vannak patakmenti rétek, akácosok, tarlók, ugarok, amivel meg nagyon fajszegény másodlagos gyepek, amikkel lehet pufferolni ezt. Ez csak így lehet, hogyha pásztorszemmel nézem, mert ez magába kevés. Ezen maximum egy komolyabb állományak át lehet csak csinálni. Szóval ez nagyon nagy odafigyelést igényelő legeltetés fog hozni magával. És azt egy nagyobb csapatnyájjal már nehéz. Úgyhogy folyamatosan rajta van, az meg megoldhatatlan. Tehát akkor most menjünk végig a terület különböző típusú részein. Vannak azok a részek, amik parlag eredetűek, és alapvetően siskanáddal, aranyveszővel és fajszegény, őshonos
szárazgyepi növényzettel vannak fedve, különösebb természeti érték nélkül. Ezeket te hogyan kezelnéd, hogyan hasznosítanád? Elsősorban is csinálnék rajta egy túllegeltetést, amivel ezeket a gyomnövényeket mindent megpróbálnám úgy lecsökkenteni, hogy tudjon közte értékesebb füvek jönni. De az első célom az lenne, hogy túllegeltessem. Mit csinál a birka a siskával, siskanát tippannal? Korotavasszal elcsipkedni, de utána csak taposással lehet és rádeleltetéssel pusztítani. De akkor megritkul és közé tudnak települni őshonos fajok, tehát ez lenne a cél. Mit lehet csinálni az aranyvesszővel? Legeltetni, azt teszi. Azt teljes fel lehet legeltetni. Ha tavasztól folyamatosan van legeltetve, akkor az szinte kipusztul. És akkor vannak még ezek a szárazabb gyepek, amikben ez a rozsnak, ez a évelő vadzab nő. Arról azt mondtad, hogy azt viszont teszi a jószág. Ezek mind legeltethetők, csak mivel nagyon be vannak avarosodva, én ezért kezdeném azzal, hogy lenne rajta tavasszal egy azonnali túllegeltetés. És akkor minden levegőhöz jutna. És akkor onnastól már legeltethető. És akkor lehet látni, hogy mi az, amit elbír. De itt is akkor azt gondolod, hogy akkor rendszeresen a természetvédés, a pásztor egyeztessen arról, hogy akkor most hol is tart ez a folyamat? Ezt anélkül nem lehet. Ezt közösen kell eldönteni, hogy mi is az, hogy meddig mehetek el a túllegeltetésbe. Szóval ahhoz ők meg kihagyhatatlanok. Szóval nem egy ilyen 2 havonta beszélek, hanem ilyen legalább hetente 1 alkalommal terepen átbeszélve, hogy hol és akkor meddig maradhat rajta. És akkor úgy megegyezni egy köztesbe. És ezt hosszú távon kell érteni, ezt az intenzitású egyeztetést, vagy mondjuk csak a legeltetés első 1-2 évében, amikor mondjuk beállhat egy gyakorlat, és onnantól kezdve a szereplők tudják a saját dolgokat, vagy ezt egy folyamatos, ilyen intenzív egyeztetésnek kell gondolni? Nem, ez az első 2 év, és akkor ezt lehet dokumentálni, hogy hogyan történt, és akkor ahhoz lehet visszanyúlni mindig 5 év, 10 év múlva is, hogy miből alakult ki. És bármiből menet közben probléma adódik, akkor mindig vissza lehet menni. És akkor folyamatosan rendbe lehet így tartatni. De ad egy biztost, mert azt megélt a természetvédő is, és végig látta azt, hogy ez hogyan alakult ki, vagy hogyan nem alakult ki. És akkor már van egy valós rutinja benne, és ahhoz tud ragaszkodni, még ha a gazda meg is változik. Én ezért meg ugye itt ez a pásztornak is egy új lesz, hogy egy ilyen területet visszahelyreállítani. Szóval ez mind a kettőjüknek új. Ezt ugye a világban nagyon sok felé mondják, ezt hívják ugye adaptív menedzsmentnek, hogy nem tudjuk megmondani az indulás napján, hogy akarjuk kezelni fél év múlva, 1 év múlva, 2 év múlva, 3 év múlva, de nem is akarjuk megmondani, mert nem lehet megmondani, akkor viszont bele kell építeni azt a típusú monitoringot, ami a tanulási folyamatnak a kötelező eleme, és erről beszélt most ugye a Laci. Ugye láttad azokat az akácosokat, szorványosan van bennük tölgyfa, juharfa, kőrisfa, de dominálóan akácosok. Ezeket a Nemzeti Park ugye le fogja vágni. Ezeknek a területével mit lehet kezdeni pásztorszemmel? Legeltetni kell. Folyamatosan legeltetni kell, hogy ami is megsarjad, hogy azt azonnal le kell rágatni. És akkor ezáltal még ott van ugye az állat, addig oda ürít, és akkor már ott is felfrissíti a fának a helyét, ahol most igazából semmi nincs. És szerinted 5-10 év múlva mi lesz egy ilyen terület helyén? Legelő. Legelőnek kell lenni. Csak folyamatosan legeltetni kell. Attól nem félsz, hogy visszajönnek az inváziós növényfajok? Ha legeltetem, nem tud. Mert amit nem eszik meg, mert már túlnőtt, akkor azt kihúzom, vagy levágom. Úgyhogy ehhez azért kell a pásztor is, nem csak az állatra van bízva, hogy már pedig lent ezt meg fogod enni. Szóval azt látnunk kell nekünk is, hogy az már túlnőtt, nem eszi meg, akkor azt levágom. És mi a helyzet akkor, hogyha az igazgatóság
az eredeti elképzelései szerint ezeknek a korábban inváziós fafajokkal borított területeknek egy jelentősebb részét újra fásítaná őshonos fafajokkal, akkor ezt külön kell kezelni, vagy lehet ezt az erdőtelepítéses részt is legeltetni, vagy pedig ezt valamilyen módon el kell zárni a legelés elől? Ezt mindenféleképpen el kell addig zárni, még túl nem nő az állat magasságán. Még el nem éri a tetejét, addig ezt teljes külön kell kezelni. Az egy egész más. Az már egy erdészet, aznak már a pásztorvilághoz semmi köze. Meg lehet egy nagyobb területen jobban ki lehet kerülni, hogy nincs elkerítve, mert itt nem tudom másképp elképzelni a legeltetést, csak úgy, hogy anyája vele van a pásztor, és legeltet. Nem ide hajtja, nem ide engedi, meg nem majd érte jövök, itt van vele, és legelteti. Hogy tudatosan legeltet. És tudja is, hogy most per pillanat mit legeltet, és meddig legelteti. Magyarul pontosan meddig álljon valahol a jószág, mikor menjen tovább, hova menjen tovább. Igen, és így, mivel több ilyen kis zárt kis erdőcske fog úgy létrejönni, azt egyszerűen nem lehet megvigyázni. Azokat érdemes kikeríteni. És akkor az utolsó, de a legfontosabb területegysége ennek a 15 hektárnak, az egy kis háromszög, ahol a legtöbb tátorján fordul elő. Az is egy fölhagyott terület, egy fölhagyott gyümölcsös, ugyanakkor zárt gyep van már rajta, és nagyon sok a tátorján, de kicsit túlzárt a gyep a tátorjánnak. Ezt a területet kimondottan a tátorjánra kéne kezelni, úgy nagyjából más természetvédelmi cél sincs, és gazdasági szükségszerűség sem kell ilyen kicsi területre. Te azt hogyan kezelnéd? Ezt kora tavasszal kezdeném el legeltetni, mielőtt ő ugye ki nem bújik, hogy őtet azért ne sértsük, akkor úgy meg lehet bontani, ugye maga birka lábával alkalmas erre, hogy ezt a zavart úgy beletapossa, megbontsa, már akkor kap egy nyílt területet, valamennyit ugye legel is belőle, nagyon minimális, és akkor majd elvirágzás után ugye lehet ugye újra legeltetni. És akkor én viszont egy intenzívebb legeltetést javasolnék rá, hogy akkor viszont lelegeltetném. Hogy az elvirágzás után mi van a termésérés, amikor utána elszárad a növény, tehát ez valamikor augusztustól esedékes egyáltalán, hogy a tátorján szempontjából vissza lehet jönni, bár akkor meg a csíra növények nőnek még, azokat is majd meg kell nézni pont az adaptív menedzsment részébe, hogy mennyi növény csírázik, és avval mit kezd augusztus-szeptemberben a hajú. De valamikor ősszel már nyilván rá lehet majd engedni. Mondjunk szeptember, akkor viszont szeptembertől viszont egy intenzív legeltetést én javaslok rá, hogy akkor viszont le kell legeltetni. És én ebben látom a jövőjét. Mi neked itt az intenzív legeltetés? Ezen a tényleg 1-2 hektárnyi területen mit tekintesz te intenzívnek szeptemberben? Le kell legeltetni. Rágja le. Hogy arra a szintre, mint hogyha egész évben legeltetve lett volna. Tehát nem azt jelenti, hogy onnantól kezdve úgymond túl van legeltetve a terület, hanem le van rágva a földfelszíni biomassa rendesen, viszonylag egyenletesen, és utána persze ott van hagyva. Tehát onnantól már viszont nincs legeltetve. Erre gondolsz? Így van. Hogy azt a mennyiséget szabad rajta adni, mint hogyha egész évben legeltetve lett volna. Ez kivitelezhető úgy, tehát ha jól értem, nem egy hosszabb, folyamatosabb legeltetés eredménye az, hogy eléri egy bizonyos magasságot a fű, hanem egy viszonylag rövidebb, intenzívebb időszak alatt, hogy ennek nincsenek ilyen taposási, meg más egyéb hátrányai? Ezért legeltetünk, hogy előtte állunk, hogy ha legeltetünk, akkor ezen nem keresztül szaladgálunk. Taposások akkor jönnek Isten igazából létre, mikor hagyjuk elszaladni rajta. Visszafordítom, nem áll meg, megint visszafordítom, és akkor folyamatosan menetel rajta, de az nem legeltetés. A legeltetésnél szép lassan vonul végig az állomány, és igazából csak a rágásnyomokat lehet látni, és nem annyira a taposás. 6 harap, 1 lép.
Így van. Így van, és akkor keresztül legel rajta, átjön ugye emel darabra, és akkor innen jön vissza újra legelve rá. Időjárási körülmények valamiféleképpen korlátozzák a legeltetés idejét, módját, időtartamát? Eső. Egyedül az eső, ami ezt gátolja. Egyedül az eső. Akkor nem. Az esőben általában, főleg ilyen rész nem, én legalábbis nem ajánlom, hogy legeltessék. Mi a véleményed arról, hogy arról a módszerről, ahol egy-egy területrészt villanykerítéssel lehatárolunk, és az általmány azon belül azt csinál szabadon, amit akar, mondjuk reggel felhajtják oda őket, este vissza a közeli karámba. Ennek van realitása? Mik a hátrányai ennek ahhoz képest, hogyha mondjuk ott van vele a pásztor egész nap? Akkor bízd rá az őzre. Ennyit az őz is tud. Most ennek igazából az lenne a lényeg, hogy legeltetni. Nem ide zárni állatot, mert avval igazából nem fogsz célt érni. Mert nem ez a célotok, hogy most minden le legyen legelve, hanem hogy helyreállítsátok. Ahhoz meg legeltetni kell, és akkor részenként kell legeltetni. Mivel több fajtát kell, ugye egyszer cserjét írtani, legelőtt helyreállítani, védett virágot megvigyázni, azt viszont ez a kerítés nem fogja tudni. Időben mit jelent az, hogy legeltetni? Tehát hogy kell képzelni mondjuk egy éven belül, hogy mennyi időt töltene itt a nyáj és a pásztora, hányszor jönnének a területre, egyszerre mennyi időt töltenének, tehát hogy kell ezt elképzelni így munkaszervezés szempontjából? Én csak úgy, én a saját szemszögömből tudom mondani, hogy ha most ez a területre én jönnék egy ilyen 60 darab birkával, akkor én itt ilyen márciustól novemberig minden nap. Minden nap. Az igen. Beleértve az erdőknek a helyét. Meg ezt a környező parlagokat, amiken jobb minőségű gyepnő, mint a száraz déli lejtőn. Egy 60 darab birkával itt most ugye, mivel vannak olyan részek, amik most természetdelemből ugye értéktelen, amiket most lehetne ugye legeltetni, hogy vissza helyreálljon. Így minden nap lehetne rajta legeltetni. És ezen nem egész nap van, hajnaltól van. Ahogy én legeltetek, én reggel 4-kor engedek, és akkor 10 órakor már otthon vagyok. És akkor délután megint jövök, 5 óra fele, és akkor 9 óráig legeltetek. És akkor legeltetek közben, ha nem úgy lakik, akkor jó utatom az útszélén. Még hazaérek. És tegyük fel, hogy innen 2 kilométerre van 350 juhod. Akkor ez a 15 hektár, ez az év során mit látna a juhodból? Hát egy ilyen 1,5 hónapot úgy igazából leosztva. Már 300 darab alapbúsokra. Az alapbúsok. De avval is meg lehetne oldani, de akkor viszont kell mellé valami másik legelő, amin megél a 300 darab birka. És akkor csak kijárunk rá karban tartani. De a 300-zal együtt. Tehát a 300 birka az együtt egyszerre jönne. Így van. Így van. 300 darab birkával egyszerűbb ezeket a jövéseket eltakarítani, mert annyival kevesebb időt van itt, amennyivel több állat van rajta. 60 darab birkával rájárok 2 hétig, 300-zal 1 hét alatt végeztem. Nincs is így tovább keresni valam. És akkor mehetek vissza a legelőmre. És mondjuk ez lenne a legegyszerűbb. Mert itt, ami a fő, ugye, az viszont nagyon átgondoltan lehet csak legeltetni. Ahhoz, hogy ott, amire most az egész ki van élezve, annak megmaradjon az élőhelye, meg ő is megmaradjon. És ez a legnehezebb. Nem a mellette lévő területeknek a helyreállítása, hogy tudjon szaporodni. Ugye meredek és erózióveszélyes, vagy akár most már erodált
területeknek a legeltetése az hogyan célra vezető, hogy célszerű legeltetni? Koratavasz és maga lábával bontja meg. Hogy ott egy ilyen mozgatásos legeltetés van. Mármint az avart bontja meg a lábával. És akkor ugye már ott ugye szintén ugye van egy ilyen csipegetéses legelés, ami viszont arra fogja ösztönözni ugye a füvet, hogy nőjön. Ezt a 300 birkás nyájat, ezt meg lehet osztani? Tehát lehetséges, hogy mondjuk fönt legelnek 200-an, ott ahol sok inváziós növény volt, meg ilyen regenerálandó terület, és akkor valamennyivel meg eljövünk ide a Tátor Jánosba, kis karbantartásra? Az két ember. Ez azt jelenti, hogy meg lehet oldani, csak költségvonzata van. Így van. Meg lehet oldani, de az még egy juhász. De én ezért is javaslom ezt a 60-200-ig. Egyszerűbb. Hogy ez a bizonyos őszi-téli legeltetés, ez megtörténhet tél-víz idején is, vagy mindenképpen ősszel kell legeltetni? Ezt mindenféleképpen ősszel. Ugye télen már csak bele tudjuk tapostatni, de itt nem ez a cél. Nem. Hanem ősszel le van legeltetve, és akkor hagyjuk ugye pihenni, és akkor jövünk koratavasszal, ami nekem március. Tudnál néhány olyan pásztortrükköt vagy technikát mondani, ami most nem hangzott el még az elmúlt órák során? Például arra gondolok, hogy mondjuk az állománynak a mozgatási iránya a területen, tehát hogy van-e valami mintázat, amivel végig szoktál menni egy területen, vannak-e személyes preferenciák alapján kialakuló mozgások, vagy vannak olyan törvényszerűségek, amiket be kell tartani, tehát hogy mondjuk nem meredeken fölfelé mozgatom az állományt, hanem ilyen a szintvonalakat követve például. Általában az állat abba az irányba legel, amerre én akarom. Szóval ez nem ő rá van bízva. Ezt én határozom meg. A gyors, hogy mennyire gyorsan haladhat, és merre. És meddig. És ennek vannak szabályai, hogy egy területen, mondjuk ezen a területen milyen mozgást érdemes elkerülni, vagy milyen mozgás az, ami célszerű? Hát itt alapból, amit nagyon be kell tartani, hogy a hegyről lefele vagy felfele nem szabad legeltetni. Itt csak régzsútosan lehet legeltetni. Mert máskülönben ugye a víznek csinálunk egy utat. Meg egyiket sem szereti úgy Isten igazából, főleg fentről lefele legeltetni nagyon nehéz. Az nem legeltetés, az csak jó állítás. És itt a taposási, tiprási lépcsőket nem érezzük a Tátorján szempontjából károsnak, mert hogy onnan akkor úgy tudja legelni a mellette levő gyepet, hogy nem tapossa, miközben van a tiprási lépcsők mellett van nyílt talajfelszín. Tehát én nem gondolnám, hogy a Tátorjánnak ártana, hogyha itt egy ilyen szintvonal menti belépcsőzése lenne a legelőnek, hiszen most itt a Tátorján a kezelési cél. Hát alapból így kevésbé tud is kialakulni, hogy ha legeltetve van. Mert ugye mindig ott vagy mellette, és akkor nincs ilyen, hogy egymás után jöjjön sorba 200 birka, vagy az a 60 darab birka egy nyomon jöjjön. Hanem azért állunk előtte, és akkor megvárjuk, még elkezd legelni, és akkor úgy engedjük szakaszosan. És akkor ugye egymástól távol vannak. Sokkal nehezebben alakulnak ki ezek a kitaposások. Amikor ugyanazt a területet márciusban legeltetnéd meg, mondjuk októberbe, másképp kéne legeltetni, vagy ugyanúgy mozgatod, ugyanolyan logikával mozgatod a területen a jószágot? Ugyanezzel a logikával mozgatom. Ugyanezzel. Hogy márciusban sincs ez, hogy ráhagyom. Nem, ez egy ilyen folyamatos kontrollat kell tartani a nyájat, de nem csak itt, minden legelőn. Hogyha a legelőnek minden részét ki akarjuk használni.
És itt hol itatnál? Ez egy jó kérdés. Ez egy jó kérdés. Igazából nem láttam olyan helyet, ahol lehetne itatni. Tehát ez egy megoldandó feladat, hogy hol van itt olyan kút, olyan víznyerési lehetőség, amiből lehet itatni. De mindenképp meg kell oldani. Tehát, hogyha itt fönt nincsen víz, az problémát jelenthet, vagy hogyha mondjuk közelről hajtják föl ide, 2 kilométerről, akkor ez megoldható itt helybeli vízvételi lehetőség nélkül is? Hogyha helybeli, akkor megoldható. Akkor otthon iszik, meg mielőtt elindul, mikor hazamegy, akkor szintén tud inni. Szóval akkor megoldható. De hogyha itt egy mellette lévő legelőről jön fel, akkor viszont a vizet meg kell oldani. Mert én semmiféleképpen nem javaslom azt, hogy itt ezen egész nap rajta legyen. Hanem itt csak a legeltetés időt legyen rajta. Azt a 3 oroszát délelőtt, 3 oroszát délután, vagy 4-et. De ne ezen deleljen. Milyen fajta juhval érdemes legeltetni ezt a területet? Vagy egyáltalán lehet különbséget tenni, érdemes különbséget tenni az egyes juhfajták között? Bármi lehet? Én így nem mondanám, hogy fajtától függne. Nem mondanám. Majd a juhásztól fog függni, nem a juntól. Szóba kelt ez is, hogy bár ez nem marhalegelő, pláne nem típusos marhalegelő, de a természetvédelmi kezelésben el tudunk képzelni olyan kombinációkat is, amik hagyományosan nem léteztek. Te itt el tudsz képzelni, hogy marhával legyen ez a terület karban tartva? Nem. Én ezt a területet, hogy itt végignéztem, nem alkalmas. Túl nagy a taposás ezen a területen. És néhány kecske a juhok mellé kárt vagy hasznot hoz? Most lehet közte kecske, de ott már azért egy gyorsabb járás állatról beszélünk, az már a pásztortól függ, hogy ő hogy érzi, hogy elboldogul még 4-5 kecskével, ami nagyon jó így bokor visszarágásra, de abban viszont megvan a hajlam, hogy beugrik a kerítésen, amit kikerítettünk, ahol erdőt szeretnénk. Meg magában a jót könnyebb irányítani. A kecske egy kicsit gyorsabb járású. És egy ilyen érzékeny területnél én ezért nem javaslom a kecskét. Én inkább csak birkára mennék rá. Szeretném megköszönni a résztvevőknek ezt a mai napot. Nagyon jó eredménye volt szerintem. Én is köszönöm a sok érdekes információt a legeltetéssel kapcsolatban. És én is köszönöm, Laci, hogy eljöttél egy egészen más tájba, és végig gondoltad egy ilyen jövőbeli kísérletnek a lehetséges megoldásait, vagy problémáit. Köszönjük szépen! Én köszönöm a lehetőséget. Készült az Európai Unió Live programjának pénzügyi támogatásával.